szeressem. A szundot szeressem. Ja, boldogak mikrofon, bár ez nem Xbox, bazd meg. Hallod, én is mindig fényben iszok, mint a szúnyogókkal, aztán négy sok. Hallod, ezt ott feletted, aztán műz. Visszafelem mondva, ez mindig széttoltva, hallod. Basszomat a szomszéd, ha mondom szomszéd, ma anyja basszó, majd mindig itt anyja basszó. Szokatlan szókakban, megint szokható, szokhatom bazd meg. Én itt a papadón azért, mert konkrétan én csak ezt valom, nem hagyom el magamat teljesen ezt szétre. Hagyom magad teljesen, nem vágom itt a képnek, az elvincskodott fejt meg még nem értve, azt a kiállásra elreppelek. Bazdnak szétszed. Hozzad már vissza, bazd meg. Késen 8 ütemet, hallod én meg erre? Hegyezzem a fülemet, azt ügetek? Hallod? Ügetek a pónilomon. Mi a faszom nem hasonl? Hívtak? 140 BPM, bazd meg, mi vagyok kérem. Oda a mikrofonba! Amíg téged ez a kurvali meg a támad, az ki a lökölkolás megint téged integet. Állj ki a képből, légy szíves! Ha teszed, bazd meg, a falu vetted át megint. Esítva ez megint mi a fasz, amit a technika. Nem szitva a technika, ez faszom, ez rittika. Kritika az, amit a sakkos gyerek, amíg elrobba. Velettem ez a Subway, hallod? Azt mondják, az árnyék, amit tudták, hiszen integet. Egyszerű ez. Ez fotó! Videó! Hip-hopot keres nekem valamit. Tényleg arra tudom.